A lány elveszíti, a fiú meg elveszi. Mi az? Hát persze, hogy a szüzesség. Sokak szerint ciki, ha egy bizonyos életkor után még mindig megvan. A vallások többsége szerint viszont a házasságkötésig meg kell őrizni. Nevezték a szegény lányok egyetlen hozományának is. Szűz elvileg az az ember, akinek nem volt szexuális kapcsolata. A gyakorlatban viszont elsősorban lányokra és nőkre vonatkoztatják ezt a kifejezést, természetesen erkölcsi felhanggal és a szűzhártya épségével azonosítják. Ez téves. A szüzesség ebben az értelemben egy mítosz. Miért? A szex nem egyenlő a pénisszel vaginába behatolással. Ez a szexnek csak az egyik formája. Szexnek számít minden olyan tevékenység, amivel a partnerek szexuális élvezetet szereznek egymásnak, így például a kézzelkielégítés, az anális vagy az orális szex is. Ebben az értelemben téves fogalom az előjáték is. Annyiban hasznos, hogy világossá teszi. Kellő izgalmi állapot nélkül nem érdemes behatolással próbálkozni. Viszont egyúttal azt sejteti, hogy az igazi szex csak a pénisszel vaginába behatolás. Nem gondolhatjuk komolyan, hogy például azok a leszbikus nők, akik sosem érintkeztek férfival, egész életükben szüzek maradnak. Ahogy a női orgazmusról szóló videónkban is elmondtuk. Ne tekintsük kizárólagosnak a szex gyermeknemző modelljét. A szűzhártya állapotáról sem lehet biztosan megállapítani, hogy az adott nő részt vette behatolásos szexben. Vajon a mai napig hány nő esett áldozatul a szűzhártyához kötődő káros mítoszoknak? Egyes társadalmakban, ha a nő nem vérzett nász éjszakáján, elűzésre vagy akár halálbüntetésre is számíthatott. Még ma is több országban kényszerítik a nőket szüzességi vizsgálatra. Annak ellenére, hogy ezek tudományosan megalapozatlanok, és a WHO 2018-as állásfoglalása szerint a szexuális erőszak egyik formáját jelentik. Maga a szűzhártya elnevezés is téves. Úgy szoktuk elképzelni, mint egy nejlonfóliához hasonló, egybefüggő hártyát, ami hermetikusan lezárja a hüvelybemenetet, és ami, miután a pénisz egyetlen lökéssel átszakítja, teljesen eltűnik. A valóságban viszont a szűzhártya egy rugalmas, hajlékony, embrionális szövetdarab, a vaginában található kör alakú nyálkahártyaredő, amelynek formája, vastagsága, erezettsége egyénenként is eltérő lehet. A Csoda odalent című könyv orvos szerzői szerint pontosabb lenne hüvelykoszorúnak nevezni, de hasonlíthatjuk a fodros hajgumihoz vagy hajfánkhoz is. A serdülőkor előre haladtával alakja, mérete változik, gyakran félhold alakúvá válik. Előfordul, hogy egy nagy lyuk helyett több kicsi lyuk található rajta. Ha teljesen zárt, az ritka, és gondot okozhat. Gondoljunk bele, a menstruációs vérnek valahol távoznia kell. Amikor első alkalommal élünk hüvelyi behatolással járó nemi életet, a szűzhártya vagy hüvelykoszorú kitágul. Egyes esetekben annyira rugalmas, hogy semmi problémát nem okoz, másoknál elszakadhat és vérezhet egy kicsit, de nem biztos, hogy az első alkalommal. Különböző felmérések szerint a nők 40 és 56% közti arányban véreznek az első hüvelyi aktus során. Ráadásul azt is fontos tudni, a szűzhártya erőteljes sportolás hatására is megváltozhat. Mindebből következik, hogy még egy orvos sem tudja teljes bizonyossággal megállapítani, hogy az általa vizsgált nő részt vette hüvelyi aktusban. Sok orvos mégis kiállít úgynevezett szüzességi igazolást, mert a családjától, vőlegényétől rettegő, gyanúba keveredett fiatal nő védelmére akar kelni. A sztereotípiák és a konzervatív elvárások miatt nagy a piaca a szűzhártya plasztikának is, melynek során műtéti úton alakítanak ki szűzhártyát. A kevésbé tehetős nők internetről rendelhetnek vaginába helyezhető álszűzhártyát. Ezek az átmeneti megoldások megkönnyíthetik az érintett nők helyzetét, ugyanakkor fenntartják a szüzességgel kapcsolatos téves elképzeléseket és káros hagyományokat. Valójában a mentalitáson, a szexuális kultúrán és a nemi szerepekről való gondolkodáson kellene változtatni. A szexuálisan aktív nő nem lesz piszkos vagy csökkent értékű, ahogyan a férfi sem. Ha tetszett nektek ez a videó, és szeretnétek tőlünk további hasonló tartalmakat látni, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, és kövessetek minket Facebookon, Instagramon és TikTokon.